közelvalókat és távolról érkezőket. Egy rendhagyó koncert elé nézünk, ami meggyőződésem szerint fog tartalmazni zenei élményt, de azon túl még szellemi élményeket is. Szerintem a legtöbben nem hallottatok még egy színpadon, egy lélegzet alatt komoly zenei és könnyű zenei kalandozást. Egy olyan koncertet terveztünk és terveztem, ami átível, nem túlzás mondani, több ezer évet. Ugyanis fel fognak hangzani Héber dallamok, ősi Héber dallamok ráadásul, és a barokkon keresztül egészen a mai könnyűzenei stílusig minden meg fog szólalni, és úgy gondolom, hogy ezt a szakrális utazást, ezeket a darabokat, dalokat egy valami össze fogja kötni, mégpedig az a kijelentés, amit Isten adott önmagáról,